No, szép jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit. Hát nem gondoltam volna, hogy még az idén készítek ilyen motoron ülős videót, de hát most éppen olyan az idő. Meg hát van egy másik apropó, talán biztosan kiszúrtátok ezt, vettem egy új sisakot. Úgyhogy beszélek majd erről a sisakról is, hogy miképpen vásároltam meg, vagy miért erre esett a választásom, de megmutatok most nektek még egy olyan érdekességet, csak közben azt javaslom, hogy közben induljunk el. Lehúzzuk az időt itt állva. Szóval megmutatok nektek egy olyan érdekességet, mert szerintem azt elég kevesen tudják, hogy ami ott a Turul mellett van itt Tatabányán, a kilátó, annak mi is a története, és hogy az valójában, na, jön a szél, és hogy az valójában hol is volt található, mert hogy annak a eredeti helye az nem a hegytetőn volt, hanem az tényleg egy ilyen aknalejárat fölött volt, ugye ez volt a lift, úgymond. És azt később vitték fel a hegy tetejére. Hát erről én sem nagyon, szóval erről nekem nincs emlékem, mert nyilván ez már még azelőtt volt, amikor én megszülettem, vagy hát mindegy, emlékem nincs róla, de szerintem ezt még abban az időben csinálták, amikor én nem is voltam ott. Vagy nem is, amikor én még nem éltem. Na és akkor amíg odaérünk a helyszínre, addig essék szó akkor erről a kis sisakról. Ez egy ilyen Scorpion Exotec márkájú sisak. Feleségem mondta azt, hogy itt a karácsony, ő meglepne engem egy új sisakkal, ne legyen az, hogy egy ilyen új zárt sisakkal, ne legyen az, hogy a hidegebb időben az ő régi kis virágmintás sisakjába kelljen nekem motorozni, nekem amúgy semmi bajom nem volt azzal. Egy probléma volt vele, hogy már az, hogy a belseje, az a szivacsos rész, az úgy málott szét, az annyira nem zavartna, ugye mindig ilyen maszkot veszek föl alá, de ami még probléma volt vele, hogy bizony ott a plexi környékén is ugye vannak ezek a ilyen gumis tönítések, hát azok is teljesen ki voltak, úgyhogy hiába volt zárott, ott a arcomra azért úgy mindig jött a cúg. Hát igazából ott vettem, ahol a motorkerékpáromat is a Top Motornál. Nem is gondoltam volna, hogy nekik van annyiféle sisak készleten, mint amennyi van. Oda telefonáltam, hogy azt tudtam, hogy forgalmaznak mindenféle kiegészítőket, meg minden, de hát mondom, mindegy, nem nagyon akartam én elmenni most ezért Pestre, meg Budaörs, meg ilyenek, hanem megmondom, megpróbálok itt a környező motoros boltokhoz oda telefonálni, és hát értelemszerűen ott vettem a motort, úgyhogy ők voltak az első, akiket felhívtam, és akkor kérdeztem, hogy hát látom a weboldalon, hogy itt vannak sisakok, meg minden, de hogy ezekből van készleten is, vagy mit tudom én, csak egy-egy darabig bemutatóba. És akkor mondták, hogy nem, menjek nyugodtan, szeretettel várnak, ott van az emelet, mert én még ott sosem jártam, azért nem is tudtam. Van az emeleten mindenféle, úgyhogy lehet válogatni, úgyhogy úgy is lett. És én még így nem is vásároltam sisakot, megmondom őszintén nektek, sőt, hát így lehet, hogy azért is volt nekem mindig minden ilyen zajos. Mint utóbb kiderült, én nem is... Álljátok ezt. Mert be fog majd fordulni. Szóval valahogy én soha nem a
fejméretemhez vettem a sisakot, vagy hát úgy volt, hogy ami úgy kényelmes, de hogy annyira nem volt passzentos. Akkor most is fölpróbáltam néhány dolgot, és akkor ott mondta úgymond az eladó, úgy megfogta a sisakot, hogy akkor mozgassam a fejem, vagy hát így kicsit megrángatta a nyakamon. Mondta, hogy hát ez így nem egészen jó, mert hogy ugye érzem, hogy mozog a sisak. Pont arról beszéltem, hogy nekem állandóan jön a szél, meg ezért, szóval, hogy küldugóval motorozok, oké, hogy ezen a motoron nincs túl nagy szélvédelem, de olyan extrém minden. Megmondom, hogy kicsit kifordítom oldalra a fejem, aztán mindig le akarja tépni a nyakamról a szél a sisakot, azt mondja, hogy hát az nem jó, hát akkor az lehet, hogy nem a fejméretemhez van a sisak. És hát úgy is volt, mert megint kiválasztottam volna egy olyan méretet, amivel valószínűleg ugyanúgy járok. Úgyhogy ő mondta, hogy próbáljak meg igen egy kisebbet, hogy abba hogy érzem magam. És akkor hogy is próbáltam, mondom, nem tudom, ez úgy nagyon rajta van a fejemen, hogy egy kicsit úgy összenyomja a pofámat, de hogy higgyem el, hogy ha kimondottam, itt nem a fejem búbját nyomja meg minden, hát a szivacs az így lesz a jó. És hát áldom, hogy tényleg oda mentem, egy kicsit ilyen tudományosabban választottam sisakot, mert azt kell, hogy mondjam, hogy igaza volt. Abszolút megszoktam, nem kényelmetlen, nem nyom, és hát nem tudom a hangminőség milyen, mert még ugye azóta nem csináltam vele videót, de már így a mikrofon szempontjából értem a hangminőséget, de amúgy a sisak az tök jó csöndes. Ahhoz képest ugye, hogy ez egy olyan motorkerékpár, amin előttem nincsen plexi, meg szélterelő, meg ilyesmi. És már tényleg az volt az első, hogy kipróbáljam. Elhúzattam, miután megvettem egészen 100-ig, és még ott is elég jó elviselhető volt, sőt, ugye átraktam a sisakbeszélőt, hát ugye korábban mondtam, hogy olyan 60-70-nél már azért úgy annyira nem lehetett vele telefonálni, mert nem nagyon értettem, amit nekem beszélnek. Hát 90-100-nál is beszélgettem a feleségemmel, úgyhogy marha jó. Jó, nyilván ott az eleve egy nyitott sisak volt. Úgyhogy az jó, és hát azt kell erről tudni, hogy kaptam hozzá egy pillokkot is. Olyanom sem volt még soha. Nem csak előkészítés van ugye itt a plexin, hanem adtak is hozzá gyárilag egy ilyen víztiszta pillokot. Azt is betettem, és hát marha jó, mert nem párásodik. Pedig be vannak zárva itt a izé. Hopp, most ez nyitva volt, de bezártam és nem fog párásodni, meg itt a tetején is van, a sisak tetején is van egy szellőző. És tök jó, hogy nem párásodik. Mert még a régi sisak is, az a virágmintás, az is olyan volt, megálltam a pirosnál, vagy még el nem indultam, azt le volt húzva a plexi, hát már nem láttam át rajta, úgyhogy borzasztó volt. Hát itt meg milyen parkoló lett, de érdekes. Régebben egy ilyen buszállomás volt. Ugye az volt még az elgondolás, hogy hát úgy legyen zárt, hogy felnyitható legyen. És ez a sisak nem csak, hogy felnyitható, hanem teljesen hátra lehet hajtani az állrészét. Teljesen hátra lehet hajlítani az állrészét, és effektíve nyáron majd nyitott sisakként is tud funkcionálni. Úgyhogy ez ilyen two-in van, ha lehet így mondani. A másik dolog, amit még szerettem volna, hogy egy kicsit feltűnőbb legyen. Értem ezzel alatt, hogy ugye én általában ilyen fekete ruhákba motorozok, maximum a farmer, ami kék rajtam, de ugye a kabátom is sötét, meg minden motor is hót fekete.
Egy azért kicsit kitűnjek az aszfaltból, legalább a sisak az úgyis magasabban van, az legyen feltűnő, úgyhogy pont ezért választottam ezt az ilyen fehér, illetve ilyen neonzöld mintát, vagy színűt. Meg hát van benne napszemüveg is, ami engem mondjuk pont nem érdekel, mert az nekem ilyen rossz emlékeket idéz. Pont le volt hajtva, amikor volt a balesetem, és nem tudom, lehet, hogy az is, ha nincs rajtva, akkor hamarabb észlelem azt a farönköt. Hopp! Vigyázni kell, basszus, ott van egy ilyen rács, és ott az egyik így ki volt jöve. Ezért motorral nem lett volna jó, hogyha abba beletalálok. Most már Sikföld felé megyünk kifelé. Nagyon nem szabad hajtani, amúgy is, hogy látjátok, elég taknyos, sáros az út. Meg erre jár autóbusz is. Nem sűrűn, de jár. És hát a nagylátószögű kamerán nem látszik, de azért ez egy viszonylag szűkebb útszakasz. És ha az ember ilyen beláthatatlan kanyarba összetalálkozik a busszal, az annyira nem jó. Hát én 5 éven keresztül elég napi szinten járkáltam erre, mert életem legelső munkahelye az erre van, majd lehet, hogy elmegyünk arra. Aztán megmutatom. Amikor kijöttem a suliból, akkor az első 5 évben innen jártam, és én nem mondok rá semmi rosszat, mert itt tényleg akkor olyan volt az üzemvezetés, hogy még elengedtek mindenféle iskolákba, így a meló mellett. Úgy általában úgy volt, hogy egy órákkal korábban leléptem bizonyos napokon, és nem is mindig kellett azt nekem ledolgozni. Úgyhogy az kezdésnek pont jó volt. Na, és mielőtt nagyon lemennénk a völgybe, egy Sikvölgyön, itten dobunk egy balost. Itt van egy zöld tábla. Itt. Óha, ez le van zárva. A fene vigye el. Hát tudtam, mert múltkor még nem volt lezárva. Na mindegy, akkor lemegyünk gyalog. Ha már itt vagyunk, akkor megmutatom nektek. Aztán legyaloglunk, mert ha már itt vagyunk, akkor tényleg azt érdemes megnézni. Jaj, kulcsot azért nem hagyom itt, a kormányzárat nem teszem rá, mert csak odáig kell legyalogolni. Hát mondjuk motorral ki lehetett volna kerülni, de hát ha már le van zárva, akkor gondolom, az nem véletlenül. Itt volt a vadorzó akna 1956 és 1987 között. És hogyha valaki ennek szeretné a történetét megnézni, én erről korábban készítettem egy videót, jó sok évvel ezelőtt még drónnal. Én azt beleteszem a videó leírásába, meg egy ilyen rögzített hozzászólásba, és azt érdemes egyébként megnézni. Abban sok érdekességet összeszedtem, látványos videó, és hát az a lényeg, képzeljétek el, hogy itt ez egy szénrakodó volt, nem itt volt a bejárat. Maga az aknanak a lejárata az itt volt a hegy tetején, ugye ezt úgy hívják, hogy Mutahegy, ahol most vagyunk, és ennek a tetején volt, és most már elolvastam itt a táblát, 1980-ban került aztán az az aknatorony oda a kőhegy tetejére a turulmadár mellé, ami aztán ugye most már kilátóként funkcionál. Úgyhogy itt előbb azon elmélkedtem, hogy vajon éltem-e már akkor, hát bizony éltem, 4 éves voltam, de hát értelemszerűen nekem már arról nincs emlékem. Úgyhogy én tényleg azt javaslom, hogyha valakit érdekel ennek az egész helynek a története,
meg annak a kilátónak a története is, az nézze meg azt a videót, amiről az előbb beszéltem. Egészen biztos vagyok benne, hogy nem fogtok abba csalódni. Látványos és nagyon informatív lett. Na, vissza is értünk a motorhoz, mert sokat azért nem kell gyalogolni. Na, és akkor most elmegyünk oda, ahol az én első munkahelyem volt. Nagyon régen nem jártam erre. Azt tudom, hogy azóta teljesen átépült a gyár. De ha már itt vagyunk, akkor megnézzük. Na. És akkor annyi van, hogy mindig igazgatnom kell, hogy a mikrofon jól álljon. Mert van itt egy ilyen bogárháló, és ott azért úgy elakad a mikrofon, de hát ez speciál. Ha nem videóznék, akkor ez nem jelentene problémát annyira. Nézni. Na, menjünk. Hoppá. Hát a másik van, mondjuk volt már róla egy kis történet videó. Most ugye a markolaton vannak ezek a kis zacskók. Én zacskónak hívom. Ez is ilyen tevús dolog. Hát szélfogó. És ez itt télen tök jó, mert van olyan nekem ugyan régebbről ilyen téli vastagabb kesztyűm, de én azzal nem szeretek fogni, abba úgy annyira nem érzem, úgyhogy én azt a kesztyűt használom, amit nyáron, nem a hálóst, hanem ezt a telebőrkesztyűt, de ez nem kimondottan téli kesztyű, sőt, ez inkább egy nyári rendes motoros kesztyű, és plusz ugye van ez a kis szélfogóm, ami tényleg tök jó, olyan anyagból van, mit tudom én, mint a kabátom, ami hasonló, és abszolút nem húz át rajta a szél, úgyhogy ebbe tök jó motorozni, és kellően nagy, tehát mindent tök jól elérek, a kezelőszerveket, irányjelzőre gondolok, fékkúplungot is tök jól lehet használni, meg lehet csinálni ezt a fékkészenlétet is, ugye, hogy úgy két ujjal ugye itt tartom mondjuk a fék fölött, a fékkart fölött a kezemet, szóval nekem ez így bejött. Ezt ajánlom mindenkinek. Meg megy is ehhez a kis retrógéphez. Na, közben ide értünk. Na hát ez volt az én első munkahelyem, de igazából akkor még egyáltalán nem így nézett ki. Hát ez a nagy csarnok nem is volt. Itt egy ilyen iroda volt, és akkor mögötte volt úgymond a gyárcsarnok, de az akkoriban még ilyen teljesen ilyen szocialista feelingje volt az egésznek, tehát ilyen lehet úgy mondani, hogy a kicsit lepukkant, de hát aztán itt is megtörténtek a fejlesztések, a Tatabányai Rugógyártó Kft. Úgyhogy én itt voltam először gépbeállító. Na és közben lassan itt vissza is érkezek a városba, és hát tulajdonképpen ez a videó csak ennyi szeretett volna lenni. Erről a kis sisakról, meg arról a kis érdekességről, és arról a videó ajánlójáról, amit szerintem nézzetek meg. Nem csak mondom, hogy jó, érdekes és jó, meg látványos, hanem tényleg arra a videómra büszke vagyok, és hát azt jó sok évvel ezelőtt készítettem. Úgyhogy hát én most így elköszönök, és idén nem tudom, hogy találkozunk-e még. De mindenkinek boldog karácsony, nagyon szerencsés új évet kívánok. Én bízom benne, hogy találkozunk 2026-ban is.
Addig pedig mindenkinek minden szépet és jót kívánok. Sziasztok! Halihó! És akkor most egy rövid szolgálati közlemény, ugyanis létrehoztam egy Facebook csoportot Kawasaki V230, illetve megúró S1 Hungary néven. Oda nyugodtan csatlakozzon bárki, akinek tetszik ez a típusú motor, vagy csak kíváncsi a tevékenységeimre, mert így a YouTube-on felül is szoktam feltölteni tartalmakat, általában csak fotóformájában, de azért ott még nyomon lehet követni. Például a motoron végzett módosításokról és szerelésekről is szoktam feltölteni fotókat, vagy rövid videókat, és meg szoktam osztani azokról a gurulásokról készült fotókat is, amiről videó egyébként nem készül.